Egy pillanatra álljunk meg, hadd kérjem már a kedves közönséget, hogy egy picit figyeljetek ide rám, pár mondatot hadd mondjak el most következő párosról. Bíró Zsófi és Filip fog a pályára lépni hamarosan. Egy nagyon hosszú pályafutás áll mögöttük. 14,5 éves Filip, aki többek között a pályafutása során volt az év versenyzője, volt országos bajnok egyéniben, csapatban, sokszoros válogatott versenyző, Európa-bajnokságon, világbajnokságokon vett részt, Spánia bajnokságot nyert meg, nemzetközi versenyeken nagyon eredményesen szerepelt. És azért kell most mindezeket elmondani nektek, illetve önöknek, hogy kívánjunk neki nagyon hosszú és boldog nyugdíjas éveket, mert a mai napon kerül sor az utolsó versenyére Filipnek, illetve Zsófinak. És egy hatalmas tapssal köszönjük meg neki a fantasztikus teljesítményt és eredményeket. És szerintem vastapssal nem a Zsófit küldtem nyugdíjba, hanem Filipet küldtem nyugdíjba. Ez az. Szeretünk Zsófi és Filip. Köszönjük szépen!